Na, szóval most megérkeztünk a Váci utcába. Nem köszönjük! Már is ajánlottak nekünk egy rajzot a kutyákról. Mehetsz előttem, és akkor kisgyerekek. Kicsit összetekerték a pórázt, de az a kérő fasság. Kiskoltjuhászok. A leszi szót nem tudom elmondani, hogy hányszor hallottuk ma. Zoli, hányszor mondták el, hogy leszi? Hát kismilliószor. Most egy kicsit így össze-vissza megyünk, mert hát itt azért vannak emberek, és nem lehet így sík egyenesen közlekedni három kutyával. Gordiuszi csomót alkottak a izére. És ennyi? Megálltunk egy boltbejáratnál véletlenül, szkúzi. Eltorlaszoltuk. Most egyébként nincsenek sokan, tényleg így nagyon szellős. Hát ez nem sok, hát a Váci utcához képest. Hát nem sok. Spanyol. Egyébként megmondom őszintén, hogy csak turisták vannak szinte a városban, mert ugye november 1-e van. Ja, a kiskutyákat látnak azért. Van kiskutya. Nézzétek, itt meg emberek vannak. Akkor Dasa szeretné megnézni a kiskutyát. De mi megyünk tovább. Itt jön az Zoli a lányokkal. Menjetek nyugodtan. Ja? Összekavarodtál? A pandere. Gyertek. Úgyhogy szügöljük a 3 ebet keresztül a városon. Emberek közt. Most megint álltam bele. Menjetek! Meg kell bizonyos izébe. Várjam, el akarják fotózni őket, várjál! Itt a lány, fotózni kell. Eszméletlen sok fotó készült már a kutyákról ma egyébként, főleg amikor kiálltunk velük a Hősök terére. Egy olyan 400 darab kép készült, úgyhogy az az igazság, hogy a Dasának nincs nagyon ideje félnie semmitől, mert egyszer azonnal megyünk tovább. Igaz? Na jó van, majd még jelentkezünk.